kedves projektpartnereink, tisztelt Hölgyeim és Uraim! Nagy örömmel és őszinte tisztelettel köszöntöm Önöket a Dance Tour Dance Concept for Touristic Purposes című projekt méltó lezárásaként megrendezett ünnepélyes eseményünkön, a Dance to Connect filmfesztiválon. Ez a nemzetközi együttműködés az Interreg 6A IPA Magyarország-Szerbia együttműködési program keretében az Európai Unió támogatásával valósulhatott meg. A projekt célja nem volt kevesebb, mint megőrizni és továbbadni a magyar és szerb néptánc kincseit, kultúránk értékeit és hagyományainkat, mindezt úgy, hogy közben erősítse a közösségek összetartozását, a közös élmények erejét és a határokon átívelő kulturális párbeszédet. Nagy öröm és megtiszteltetés számomra, hogy az Egymásért Egyesület nevében köszönhetem Önöket a Dance Tour, Dance to Connect projekt ünnepélyes zárórendezvényén. Amikor útjára indítottuk ezt a kezdeményezést, célunk az volt, hogy közösségeinket közelebb hozzuk egymáshoz. A tánc, a zene, a népviselet és a film nyelvén keresztül. Most, a projekt végéhez érve örömmel mondhatjuk el, hogy közösen sikerült megvalósítanunk, megmutattunk értékeinket, hagyományainkat és kulturális örökségünket nem csak egymásnak, hanem egy szélesebb közönségnek is. A 10 településen forgatott filmek nem csak a helyi sajátosságokat és turisztikai értékeket mutatták be, hanem azt is, hogy közösségeink mennyire gazdagok, nyitottak és együttműködőek. Tapasztalatként elmondhatjuk, a kulturális kapcsolatok erősítik az összetartozást, új barátságokat és együttműködéseket hoznak létre, és inspirációt adnak a jövő közös munkáihoz. Poštovane dame i gospodo, dragi partneri, učesnici u projektu i brojni gosti, velika mi je čast da vas danas pozdravim u ime Udruženja Digitalne regije iz Subotice povodom završetka našeg zajedničkog projekta. Tokom prethodnih 18 meseci radili smo predano na zajedničkom cilju da kulturno i prirodno bogatstvo našeg prekograničnog regiona predstavimo na savremen, kreativan i zanimljiv način. Uspeli smo da spojimo turizam i umetnost, tradiciju i savremene forme promocije kroz ples i film. Rezultati govore sami za sebe. Proizveli smo 10 kratkih filmova o jedinstvenim lokacijama kako u Srbiji, tako i u Mađarskoj. Organizovali smo flash mobove koji su na gradskim trgovima probudili duh zajedništva. Realizovali smo i kampove za mlade, gde su film i folklor postali most međusobnog razumevanja. I na kraju, zahvaljujući udruženju Egymásért, završavamo ovaj projekat ovim fesztiválom, koji je zaokružio sve ove aktivnosti. Jó volt kiszakadni a hagyományos színházi és színpadi környezetből, és olyan helyeken táncolni és alkotni, mint Ópusztaszer, Szabadka főtere vagy Palics. Noha a felsorolt helyszínek civilként is megközelíthetőek, azonban egy népviseletbe öltöztetett forgatás teljesen más magaslatokba emeli a helyzetet. Ezúton szeretnénk megköszönni a közreműködő csoportok barátságát, a szervezők munkáját és vendéglátói szeretetét, valamint a stáb türelmét. Za nas je ovo iskustvo bilo mnogo više od radionice i nastupa. Bilo je to putovanje kroz tradiciju, kulturu i prijateljstva koje ostaju nakon završetka projekta. Kroz ples i folklor upoznali smo se s bogatstvom različitih običaja, ali otkrili da nas povezuje ista radost igre i zajedništva. Osjećamo zahvalnost što smo mogli da budemo deo tima koji spaja ljude i pokazuje da umetnost ne poznaje granice. Zahvaljujemo se organizatorima i domaćinima na gostoprimstvu i posvećenosti, a svim učesnicima na energiji i iskrenoj želji da zajedno stvaramo nešto lepo i trajno. Úgy tetszik, hogy jó helyen vagyunk itt, úgy tetszik, hogy máskor is voltunk itt. Mulassunk hát egy vagy 2 óráig, még búcsunkat még ki nem adják ki. Mulassunk hát egy vagy 2 óráig, még búcsunkat még ki nem adják ki. Még búcsunknak hamar vége nézzen, szegény legény akármerre mélyen, akármerre fordítsak a lapját, szegény legény. Igen, a Mórahalmi Alapfokú Művészeti Iskolának a Csillagfű csoportja csatlakozott be, plusz egy főszereplő kisfiú, ő egy kicsit fiatalabb, ő még csak elsős, de tavaly már nálam táncolt Oviban is, és ő lett ugye a filmnek az egyik főszereplője, és a Bíbor Semjék néptánccsoport Mórahalomról, és a Mórahalom Néptánc Egyesület is Mórahalomot képviselte, és ez azért is jó, mert ugye egészen 6 éves korosztálytól majdnem 60 éves korosztályig képviselt
képzeltük magunkat. Nagyon jó volt együtt dolgozni a többi tánccsoporttal, megnézni az ő kultúrájukat is. Nyáron meghívtak minket az Új Kenyér ünnepére, és az is nagyon érdekes volt, hogy hogyan kommunikálnak a tánccsoportok egymással, hiszen nem mindig értjük egymás nyelvét, viszont a tánc és az ének és a zenenyelve az közös. Tehát én azt gondolom, hogy mindenki pozitív élményekkel távozott, a gyerekek is és a felnőttek is egyaránt. Hát a táborban nagyon-nagyon jól éreztük magunkat, már ott is lelkileg is készültünk erre a filmforgatásra. Nem tudtunk sokat próbálni, de szerintem így is nagyon jól sikerült, és a forgatáson is nagyon jól éreztük magunkat. Vannak, akik azt mondták, hogy nagyon izgultak, de attól élvezték, és én is így gondolom, hogy ez nagyon jó lehetőség volt számunkra, és egy megtiszteltetés. Nagyon jól éreztük magunkat, de azért izgultunk. Több közösség találkozik, tehát magyarul tudunk egy kicsit egymástól lesni, motiválódni, de a legfontosabb, amit mi is a gyerekeknek szoktunk hangsúlyozni, hogy ugye nagyon fontos, hogy élő közegben tapasztalják meg a hagyományokat, tehát hogy ne csak meséljünk róla, meg színpadon, hanem mondjuk egy tájházi környezetben, mondjuk egy régi épületekben művészeti tevékenységet akár végezni, vagy éppen olyan rendezvényeken részt venni, ami valahogy kapcsolódik ugye a mi közösséghez, és ott átélni mondjuk egy táncnak az élményét. És úgy gondolom, hogy itt viszont ugye amellett, hogy keverednek a dolgok, itt tanulhatunk egymástól, mert a másik is valamelyest bemutatja ezt, hogy ő hogyan tapasztalta ezt, meg hogyan éli meg a mindennapokban, illetve ezt ugye láttuk is, tehát ugye ez majd a filmeken is vissza fog tükröződni. A szervviseletek igazi különlegessége a ruhadarabokat ékesítő finom arany, ezüst hímzés, amely generációkon átívelő örökségként maradt fenn, megőrizve a múlt szépségét és mesterségbeli tudását. És örülök, hogy ez, ugye ki is mondtam, filmre került, mert valamelyest látni fogják a nagy közönség széles körben, hogy milyen erős is mondjuk úgy a kultúra a közösségépítésben, ezáltal bízom benne, hogy az ifjúságot akár visszahúzni egy kicsit efelé. A kultúránk azt mondom, össze kell kapcsolódni, mert egymásból merítenek erőt, és ez régen is így volt, tehát ugye a határok, főleg itt mi nagyon jól tudjuk, Románia, Szerbia, Magyarország közel vannak a határok, tehát ez régen is voltak keveredések a kultúrában, ami ugye látszódik a viseletekben is például, és ez szerintem nagyon jót tesz a kultúrának is, illetve úgymond az elfogadás, a tolerancia, az egymáshoz való viszonyulás, az nagyon hozzásegíti szerintem a közösségeket. Projekat Dance Tour je evo upravo završen i mi smo zaista zadovoljni saradnjom koju smo imali sa udruženjem Egymástért iz Morahalama. Zadovoljni smo jako time što smo kulturu i neko narodno stvaralaštvo predstavili na jedan savremen način, modern, prijemčiv mladima i da smo ga kroz film predstavili javnosti. Eto, to nam je jako drago. Ez a több hónapig tartó munka, azt reméljük, hogy egy ragyogó és gyönyörű példája lesz annak, hogyan és milyen formában lehet a határ két oldalán úgy együttműködni, hogy a közösségek megmutassák a kultúrán, a táncon, az örökségápoláson keresztül az együttélésnek legfontosabb értékeit.